ezt kifejezetten hogy a ti számotokra rakom össze, szem előtt tartva, hogy nem csak itt fogtok prezentálni, hanem máshol is. Úgyhogy ez a prezentáció egy kicsit két részből áll. Az egyik az, hogy hogyan kell majd januárban prezentálnotok, illetve hogyan kell majd általában prezentálnotok, hiszen ez is a tanulásnak az egyik része, hogy hogyan lehet a startup ötleteteket jól átadni, minél kevesebb mellékvágánnyal és minél kevesebb félreértéssel. Kezdjünk is bele. Ugye ennek az anyagnak két része van igazából. Az egyik a forma, hogy milyen formát célszerű általánosságban követni, mik a jó példák. Utána bemutatunk egy tartalmi listát, hogy milyen tartalmi elemeknek célszerű benne lenni, és utána pedig a harmadik részben egy kicsit arról beszélek, hogy mit érdemes elkerülni, melyek azok a dolgok, amelyek általában félreviszik a prezentációt. No, ugye az egész anyag az angolul van, azért, mert ugye van köztetek egy angol nyelvű csapat is, és ő is tudja azért követni ezeket a tanácsokat. Tehát hogyan lehet a pitcheteket a lehető legemlékezetesebbé, relevánsabbá tenni? Mindenféleképpen fontos megemlékezni arról, hogy ezt egy történetmesélésen keresztül lehet a legjobban megtenni, és a történet alatt nem kell azt érteni, hogy 2-3 percig beszélsz valamiről, egy adott történetről vagy egy esetről, ez lehet egy mondat vagy 2 mondat is. A lényeg az, hogy valamilyen formában elő tudjad hozni azt, hogy az az ember, aki hallgatja a prezentációdat, azt érdekelje az adott történet. Jelen esetben a hallgatóságod az a jelenlegi mentorokból, illetve 2-3 olyan fiatal cégekbe befektető angyalból, illetve befektetőből fog állni, aki hozzá van szokva az ilyenfajta történetmeséléshez, tehát ez nem lesz nekik újdonság. A másik, hogy mindezeken keresztül, tehát mindenféle történetmesélésen keresztül ezért a professzionalizmusodnak kell átjönnie, tehát hogy te egy komoly vállalkozást akarsz építeni, nem pedig csak egy történetet elmesélni egy projektről, amelyiket aztán holnap után elfelejted. De mindenféleképpen nagyon fontos, és ezt általában keveset hangsúlyozzuk, hogy egy jó probléma definíció, azt a képességet kell bemutatnod, hogy te érted a problémát, és nyakon tudod ragadni, úgymond a lehetőséget. Tehát nem mindig probléma az, amit meg kell oldani, ez egy tévedés szokott lenni azért a startup világban, hanem hogyha egy jó lehetőséget látsz, annak a kihasználása az egy épp olyan jó startupot eredményezhet, mint egy jó probléma megoldás. De ez fontos, hogy ezt jó ki tudjad emelni. Általában a formát mindig a hossza határozza meg egy ilyen pitch prezentációnak, és ugye itt megosztanak a vélemények, hogy mi az ideális hossz. Ugye a mi esetünkben nektek 7 percetek lesz a prezentációra, ami nagyon soknak tűnik, őszintén szólva, de bőven akarunk időt adni arra, hogy mindenki ki tudja bontani az összes összeszedett és kielemzett tudását. De ugye vannak 5 perces pitchek, van ahol 3 perc, van ahol 1, és hát ugye extrém esetben van ahol 30 másodperc. Ti is be fogtok szállni abba a bizonyos liftbe, amelyikben 30 másodperc alatt kell majd elmondani azt, hogy miről szól a cég. Higgyétek el, minél többet gyakoroljátok, annál jobban fog ez menni, annál inkább le lehet rövidíteni ezt 30 másodpercre. Vannak olyan pitch coachok különben Budapesten, meg ugye a nagyobb ökoszisztémákban, akik azt mondják, hogy ez igazából 10 másodperc alatt át kell tudni adni. Nyilván nem a céget, hanem azt az egy mondatot, egy-másfél mondatot, hogy mi az, amiről a cég szól, ezt gyakorlással lehet elérni. De minél többet gyakoroljátok, annál valószínűbb, hogy sikerülni fog. No, tehát melyik azok a formai elemek, amelyeket célszerű emlékeznetek? Hát ugye itt rögtön az első az anyuka-teszt. Ugye, szó szerint azt szoktuk mondani, hogyha valaki nagyon szakmai, akkor úgy lehet talán a legjobban elvenni a szakmai élét a prezentációjának, tehát hogy azokhoz is szóljon, aki nem a szakmából van, hanem egy másik szakmából, mondjuk befektetőnek, hogyan lehet mondjuk állategészségügyről előadni, hogyha szó szerint megpróbálja az ember a saját anyukájának elmagyarázni az adott vállalkozást, ez a MAM-teszt. Ha ő megérti, akkor valószínűleg a befektető is, az angyal befektető vagy a hallgatóságod is meg fogja érteni. Tehát ezzel lehet egy ügyesen megszabadulni a szakmai zsargonoktól. A másik nagyon fontos és ritkán emlegetett fogás az, hogy hangosan beszélj a prezentáció alatt. Minél hangosabban beszélsz, annál inkább magadra irányítod a figyelmet.
Egy. Kettő, minél hangosabban beszélsz, annál lassabban fogsz beszélni. Nagyon nehéz gyorsan, hangosan beszélni. Talán nem mindenkinek jutott az eszébe még ez a dolog, de ez tényleg így van, és minél lassabban tudsz beszélni egy előadásban, hiszen ideges vagy, feszült vagy, stb. Minél lassabban beszélsz, annál érthetőbb leszel, és annál inkább veled lesz majd a hallgatóság. Szóval ezt javaslom, hogy minél hangosabban próbáljátok meg beszélni. Maga a prezentáció, de ez már tartalom, és a későbbiek mutatok egy-két tartalmi elemet, olyan 10-13 szlájdnál semmiképpen ne legyen több, inkább 10, mint 13. Van egy ilyen vicces kifejezés a startup világban, hogy a hallgatóságodnak az átlag életkora határozza meg a betűméretet. Magyarán minél idősebb a hallgatóság, annál nagyobb betűmérettel célszerű a szlájdokon írni. Ahogy már mondtam korábban, nem kell sokat írni ezekre a szlájdokra. Kétféle szlájd van, az egyik az, amit e-mailben elküldesz, abban kell sokat írni, hiszen ott a szlájd önmagáért beszél. Itt viszont neked ez egy támogató információs eszköz lesz, ami igazából neked segít, hogy tudjad, hogy hol tartasz, és egy kicsit ilyen mankót, ilyen sorvezetőt tudjál adni a befektetőnek, hogy hol tartotok a prezentációban, de semmiképpen nem szabad, hogy ő próbálj meg beszélni helyetted. Tehát nem a slide beszél helyetted, hanem ő csak támogat téged. A másik, hogy ha túl sokat mozogsz, az zavaró tud lenni a hallgatóságnak, tehát azt akarod, hogy rád figyeljenek folyamatosan, és ezért célszerű a lehető leghatározottabb és a lehető leginkább egy helyben maradni gyakorlatilag. Ez nagyon zavaró tud lenni, amikor valaki így wablizik 7 percen keresztül, gyakorlatilag eltereli a figyelmet magáról. És ami még nagyon fontos formai elem, hogy igazából az elején rögtön ki lehet mondani, hogy 7 perced van, hogyha valakinek valami kérdése, hogy nyugodtan szóljon közbe, vagy ha nem, akkor a végén mindenféleképpen adjanak majd visszajelzést, hogy milyen volt a prezentáció. Egyrészt hallod, hogy mi az, így könnyebben meghallod, hogy mi az, amit nem értenek, vagy félreértenek, és ugyanakkor pedig ez jó jel, hogy bevonod a hallgatóságot, tehát nem csak egy irányba akarsz prezentálni, hanem kíváncsi vagy a véleményükre is. Ami nagyon fontos és ellentétes általában a Magyarországon gyakorolt stilisztikával. Rendben van, hogyha ha legalább kétszer elmondod a prezentáción belül, hogy mivel foglalkozik a céged, a vállalkozásod. Szóval ez nem irodalomóra, ez nem stilisztika. Tehát semmi probléma, hogy ugyanazt elmondod még egyszer, legalább a hallgatóság, akik még nem hallottak soha, az legalább megérti, hogy mivel foglalkozol. El sem hinnétek, hogy hányszor fordul elő az, hogy a 7. perc végén már alig várjuk, hogy vége legyen a prezentációnak, hogy megkérdezhessük, hogy miről szól ez a cég, mert azt elfelejtett, annál a résznél éppen véletlenül nem figyeltünk, mert nem tudom, hogy jött egy üzenet a telefonra, vagy nem tudom én, valamit még le akartunk jegyzetelni az előzőből, és pont az egy fél mondat kimaradt, vagy az egy mondat kimaradt. Tehát ez mindenféleképpen a saját érdeketek, hogy minél inkább megbizonyosodjatok arról, hogy legalább érti a hallgatóság, hogy miről szól a cég. Ugye a hallgatóságnak a figyelme mindig egy kicsit csökken, ahogy megyünk előre az időben. Melyek azok a dolgok, amelyeket kerülni kellene formailag? Hát, ahogy az előbb is mondtam, monoton hangon, gyorsan, halkan beszélni, amikor valaki nem hangsúlyos semmit, az nagyon, nagyon riasztó tud lenni. Rengeteg szöveg egy szlájdon, vagy éppenséggel csak valami nagyon vicces ábra, ami eltereli a figyelmet a lényegtől, hogy miről szól a vállalkozásotok. A másik, ami a prezentációk során mindig fel szokott merülni, hogy a slide felé fordulva beszélsz fizikailag, az nem jó, hiszen nem a slide-nak prezentálsz, hanem a hallgatóságnak, a slide azt téged csak támogat. Ha túl sok szakzsargon van, ha túl sok rövidítés van, ami kellemetlen helyzetbe hozza a hallgatóságot, mert ők nem ebben a szakmában vannak, tehát rá kell majd kérdezni, hogy azt mit is értettél az alatt. Ezeket érdemes elkerülni, és nem kell, hogy rákérdezzen a hallgatóság az én értelmező kérdésekkel, hanem már eleve értelmesen kellene összerakni a prezentációt. És hát a másik, hogy amikor kerülünk a szemkontaktusra, valahol a plafonra néz a prezentáló, az megint nem megnyerő. Ami viszont jó, és a jó dolgokat szeretném hangsúlyozni. Tudjál meg minél többet a hallgatóságról ebben az esetben, hogy kik lesznek majd a zsűriben. Ugye nyilván a most ismert mentorokon túl még lesz 3 ember, ezekről az információkat később évben meg fogjátok kapni.
bármilyen eshetőségre és bármilyen környezetváltozásra fel kell tudják készülni, lehet, hogy el fog menni az áram, lehet, hogy nem fog működni a projektor, de ez nyilván nem csak ebben az esetben, hanem majd az életetek későbbi fázisaiban, amikor máshol prezentáltok, ott is elő szokott ez fordulni. Van valaki, aki hülye kérdéseket tesz fel, nem tudom én, 5 perccel később érsz oda véletlenül, tehát fel kell készülni ezekre a különböző dolgokra, és minél többre készülsz fel, annál nyugodtabb, annál higgadtabb, és annál megnyerőbb tudsz majd lenni. 5 perc bőven elég kellene, hogy legyen arra, hogy a közönségednek az érdeklődését felkeltsed. Itt 7 perced lesz, úgyhogy ez még ennél jobb lesz. Mindig a közönséget nézd, a közönséget próbáld meg felmérni, hogy mennyire értik azt, amiről beszélsz, és hogyha nem, nyugodtan rá lehet kérdezni, hogy értik-e. Hiszen azért prezentálsz, hogy megértsék, amiről beszélsz. Ezt már mondtam, hogy a szlájdok azért vannak ott, hogy téged támogassanak, hangosan és tisztán kell beszélni. Célszerű elpróbálni a pitchet. Én szívesen segítek nektek, hogyha valakinek egyéni coachingra vagy egyéni támogatásra van szüksége, de ahogy említettem a múltkori alkalommal, január első hetében kérem majd, hogy csináljatok egy ilyen próba videó felvételt, ahol majd megláthatjuk, hogy hol tartotok a pitcheteknek az összerakásában. Tényleg nagyon, nagyon célszerű, akár tükör előtt, vagy barátok előtt prezentálni, mert minden egyes prezentációval egyszerűen jobban feldolgozod az információt, jobban feldolgozod, hogy mi az, amit mondani akarsz, és ez csak az előnyödet szolgálja. Egy másik ilyen jó kis trükk, hogy úgy kezeld a közönségedet, mint jövendőbeli szövetségesedet. Tehát akivel későbbiekben egyszer majd talán találkozol, és akkor majd milyen jó lesz arról beszélni, hogy itt ismerted meg ezen az eseményen, és ez egy bemutatkozási lehetőség, amikor őket ténylegesen érdekli, hogy te ki vagy. És ezt célszerű helyén kezelni és értékként kezelni. Ahogy mondtam, meg fogom mutatni nektek most Guy Kawasaki, az Apple pitch mesterének 10 legfontosabb szlájdját, ami egy ilyen slide deckbe kell. Hangsúlyozom, hogy ez nem egy proof of concept projektnek a 10 prezentációs szlájdja, hanem ez egy full-blown, tehát ez egy teljes finanszírozásért jelentkező startupnak a 10 szlájdja. Ez igazából csak a mérföldköveket, illetve a legnagyobb tematikus területeket határozza meg, amelyekre célszerű fókuszálnod akkor, amikor ténylegesen befektetőket keresel. Ahogy ugye az előbb is mondtam, legyen egy normális címe a prezentációnak, ki vagy, a neved, a címed, minden egyes mindenféle elérhetőséget. Ezt nem csak az elején, ezt a végén is célszerű, ugyanis a végén általában, amikor vége a prezentációnak, ez az, amit kihagysz. Tehát hagyjad csak ki nyugodtan a kontaktodat, hát ha valaki akkor fogja leírni, és lehet, hogy ez lesz az a sorsdöntő információ, ami miatt majd felveszik veled a kapcsolatot. Írd le jól a problémát és a lehetőséget, bár nem logikus, de töltsél sokkal több időt a problémán. Tehát, hogy miért gondolod, hogy ez probléma, kinek a problémája, és honnan tudod, és utána mellé lehet utána egy value proposition-t írni, ami ugye az értékajánlat, ami a megoldás, és elmagyarázza, hogy hogyan fogja azt az adott problémát megoldani a te megoldásod. Az underlying magic az gyakorlatilag az, amit csak te tudsz. Tehát ami miattad van ebben a cégben, ami miattad van ebben a megoldásban, ez lehet technológia, ez lehet egyfajta látásmód, ez lehet egyfajta professzionalizmus, a csapat, de mindenféleképpen célszerű kiemelni ezt. Üzleti modell, hiszen tudjuk, hogy ebből többféle lehet, magyarázni, hogy miért pont azt az üzleti modellt választottad ennek a projektnek a megvalósítására. A go-to-market plan az tipikus, hogy azoknak valakik még nincsenek a piacon, de hát elég sok startup van így, hogy még nincsen a piacon, és ez a slide igazából azt magyarázza el, hogy hogyan akarod elérni a piacot, magyarán milyen disztribúciós modellt fogsz használni. A business modellnek része a disztribúciós modell, tehát azért vannak itt ilyen formában egymás mellett. Tehát, hogy hogyan fogod elérni a piacot, és hogyan fogod monetizálni a piacot. Mindenképpen érdemes beszélni a konkurenciáról, hiszen a konkurencia az, aki már valami hasonlóan foglalkozik, mint te, és már korábban elkezdte csinálni, vagy éppen most csinálja, és jobban csinálja, vagy éppen olyan jól csinálja. Célszerű az ő tevékenységüket, mit gondolnak, milyen termékeik vannak, mit hangsúlyoznak ki a termékekben, amit te nem, és mit nem hangsúlyoznak ki, amit te igen. Tehát célszerű egy ilyenfajta elemzést csinálni, mert akkor ez alapján látod,
hogy a konkurencia és a konkurencia piaca mit gondol az adott értékajánlatról. Mindenképpen érdemes részletezni a menedzsmentet, hogy a menedzsmentnek milyen szereplői vannak, és azok a szereplők hogyan relevánsak az eddig hallottakhoz. És természetesen, ahogy mondom, tehát a már növekedés előtt álló startup esetében persze a pénzügyi projekciók, tehát a pénzügyi tervek, illetve azok a kulcsmetrikák, azok a mérőszámok és azok a KPI-ok, amelyek alapján ezt a növekedést végre akarja hajtani a cég, azok milyenek, mik, és miért pont azokat veszi a startup figyelembe. A 10. slide az pedig kb. Egy ilyen helyzetjelentés, hogy most éppen hol tartotok, mennyit használtatok fel eddig tőkét, a saját tőkéből mennyit használtatok fel máséból, milyen következő mérföldköveket láttok magatok előtt, akár egy konkrét ábrában, vagy pedig egész egyszerűen csak így leírva. Ez a 10 slide, ami gyakorlatilag minden startup életében döntő. Na most, mivel hogy itt proof of concept szintről beszélünk, ezért nem kell ennyi, még 10 slide sem kell, hanem ez a 7 slide az, ami mindenképpen célszerű, hogy meglegyen a fegyvertáratokban. Ugye egy általános áttekintés, hogy mi a célkitűzésetek ezzel az egész gyakorlattal. Az, hogy tőkét vonjatok be, az, hogy bebizonyítsátok, hogy a koncepció az tud működni, az, hogy beszámoljatok arról, hogy ez a kísérlet, ez a proof of concept kísérlet, ez hogyan sikeredett. Tehát fontos, hogy az elején rögtön definiáljátok, hogy mi a célja ennek a prezentációnak. Utána jön a probléma, utána jön a megoldás, aztán a piacméretelemzés, a versenyhelyzet, tehát hogy nektek miért jobb, a ti megoldásotok miért jobb, mint a konkurenciáé, a csapat, és utána pedig ez a call to action, ez az, hogy na most mindezt miért mondtad el, pénz kell, partner kell, labor kell, egyetemi segítség kell, befektetői segítség, stb. Tehát ez tényleg a lehető legszűkebb váza annak, amit prezentálni kellene. Mondom, ez nem előírás, hogy ennek így kell lennie, de ez a minimum, aminek benne kellene lennie a prezentációban, hogy megértsük, hogy mivel foglalkoztok. Ez ilyen sorvezető segítség. Őszintén szólva, hogyha nem akartok prezentációt csinálni, az is rendben van, tehát nem akartok szlájdokat csinálni, az is rendben van, de a prezentációból ez mindenképpen derüljön ki, amikor előadjátok magatokat majd élőben. Amit még célszerű elkerülni, ugye, hogy egy olyan problémát oldatok meg, ami senkinek a problémája, ez sajnos sokszor előfordul a startup világban. A megoldás az igazából nem az a megoldás, amit a csapat megoldásnak tart, hanem valami egészen más, de nem hajlandóak belátni ezt, ez megre belátási képességre megy vissza. A piacméret túl kicsi, vagy egy nagy piacnak egy túlságosan kicsi részére céloz, és ugye azzal érvel, hogy ez csak az 1%-a egy nagyon-nagyon nagy piacnak, és még az is milyen nagy. Ezt már nem nagyon szereti senki hallani. Tehát, hogyha már legalább 1%-ot megszerzel egy piacból, akkor biztos, hogy 2-t is megfogsz. Tehát ezt nem szereti hallani egyik befektető se, ezzel nem célszerű menni. És a másik pedig ugye a business modell tekintetében, amit érdemes elkerülni, hogy hogyan adod el a terméket, és vannak ugye a híresen rossz válaszok, például az, hogy felveszünk jó sok szélzest, ez nem mindig szokott működni. Inkább azt mondanám, hogy az esetek nagy részében nem szokott működni, mert a szélzest be kell vonni minél korábban, nem a leges legvégén, amikor már csak a készterméket látja, és azt nehezen tudja eladni. Illetve van ez a WWAFB mint megoldás, ez annak a rövidítése, hogy We will advertise on Facebook, tehát hogy az nem business modell, hogy majd a Facebookon keresztül eladjuk. Tehát a business modellnél alaposan fel kell mérni azt, hogy milyen piaci szegmensről van szó, hol vannak, hogyan tudod őket elérni, hogyan akarsz velük kommunikálni, milyen értékajánlatot mutatsz fel nekik, és milyen gyakori visszatérő vásárlásra számítasz az ő esetükben. Tehát ezeket érdemes ezeket a dolgokat komolyan venni. A másik, hogy ugye még egyszer itt összefoglalja ez a slide azt, hogy mit érdemes elkerülni, tehát az, hogy alig mondod el, hogy miről szól a startup, ez nagyon fontos, hogy tudjuk. A szlájdoknak nem szabad túlságosan sűrűnek lenni, és túlságosan sok információt tartalmazni.
Nem szabad arról beszélni, hogy beszélni fogsz, tehát ezt meglepően sokszor még megteszik, hogy elmondják, hogy miről fognak beszélni, pedig egyszerűen csak el kéne mondani. A túl sok szakszó, ami között elvész a gyerek, ez is egy tipikus gyerekbetegség. És a másik, amikor valaki hozzáfűz valamit, tehát vagy a zsűri, vagy a hallgatóság köreiből jön valaki egy kérdéssel, és amikor visszakérdez rá, tehát az nem egy jó forma. Tehát a pitch környezete, a pitch mint szituáció, az nem arra alkalmas, hogy oda-vissza menjenek a kérdések, ez nem egy vitafórum. Hogyha érted a kérdést, válaszolj, ha nem érted a kérdést, akkor nyugodtan lehet azt mondani, hogy később megbeszéljük, most ezt nem akarok belemenni a részletekbe, de egy perccel a prezentáció vége után majd beszélgessünk erről. A másik, hogyha valaki azt mondja, hogy ilyet látott már, és ennél sokkal jobb is van, semmi esetre se szabad leírni, hogy hát ez nem jó, ez a kritikus hang, ez nem jó, ez nem is úgy van, hanem célszerű elfogadni, és célszerű helyén kezelni, komolyan venni, és érdemeiben megvitatni. Tehát, hogyha tényleg igaza van, akkor abban igazat adni, illetve amiben nincsen igazad, pedig rámutatni arra, hogy nincsen igazad, de ennek megint csak nem maga a pitch, és a pitch értékelő néhány perc a helyszínen. Konkurencia, még nagyon fontos értékforrás, hogyha nagyon tisztában vagy a konkurenciával. Lehet, hogy a termékeddel nem vagy tisztában, de a konkurenciáddal célszerű tisztában lenni, mert nagyon könnyű őket megkutatni. Ha ezt megteszed, és a konkurenciádról sokat tudsz, akkor egyrészt tudod, hogy miről beszélsz, tehát hogy mennyire belástad magadat a saját iparágadba, illetve annak az üzletágába. Könnyen tudod a termékedet hasonlítani, könnyen tudod a termék különböző feature-eit megemlíteni, hogy például ez is használja, vagy a másik nem annyira jó technológiával, vagy nem annyira jó árazásban használja azt az adott feature-t, mint a tietek. Ez megint egy nagyon jó viszonyítási pont, nem csak a levegőbe beszélsz, hanem konkrét dolgokhoz hasonlítod össze a saját termékedet. Az, hogy egyáltalán van konkurenciád, hogy szoktuk mondani, hogy ha nincs konkurencia, az valami nagy baj, mert akkor nincs piac. Tehát ha van konkurencia, akkor van piac, és ez nagyon jó, és akkor már megnyugvást ad különben a legtöbb befektetőnek, hogy oké, hiszen ha van konkurencia, ha van piac, akkor van konkurencia, nem is senki nem fog különösebben mérgelődni azon, hogy jaj, hirtelen konkurenciája lett az adott cégnek, ez az élet rendje, mindig van konkurencia. És érdemes átmenni, végig gondolni azt, hogy mit gondol a konkurencia vajon, milyen termékfeature-eket tart fontosnak, milyen hírek vannak róla, hol beszél a CEO, a konkurenciának a CEO-ja. Tehát őket, mint egy releváns információforrás, ez nagyon, nagyon célszerű így kezelni. Tisztelettel kell mindig a konkurenciával kapcsolatban beszélni. Egyrészt, mert nagyon rosszul hangzik, hogyha valaki savalja a konkurenciát, másrészt nagyon megnyerő, hogyha tisztelettel tudsz beszélni a konkurenciáról, harmadrészt előbb-utóbb majd a konkurenciától fognak átjönni kollégák. És ennek mindig jó olvasata van, hogyha nem feltétlenül egy rossz cégre gondolsz, rossz cégnek nevezed azt a céget, ahonnan majd föl fogsz venni embereket. A másik, hogy maga a konkurenciának a viselkedése, ahogy bemutatja a terméket, ahogy beszél róla, milyen feature-ei vannak, igazából ez arra reflektál, hogy az ügyfél mit gondol. Úgyhogy ennyi lett volna, amit el szerettem volna mondani. Ahogy mondtam, korábban még fogok mutatni 3 példavideót, ez mind majd fönt lesz a folderban, ahol ezt a videót is találtátok, és akkor nekem már csak az a dolgom, hogy sok sikert kívánjak nektek. Remélem, akkor majd januárban találkozunk. Sziasztok!